A moszkvai villámikrek egyike. Sportpályafutását focistaként kezdte, majd atléta lett. A 4x100 méteres váltó tagjaként elődöntős volt a moszkvai olimpián. Többszörös magyar bajnok, országos csúcstartó, mindmáig élő csúccsal. Testnevelő tanár, edző. Jelenleg a Kartali Sportcsarnok igazgatója. A mai ismeretlen ismerős Babály László. Jó napot kívánok, örülök, hogy elfogadta a meghívásunkat. Energikus, ez a szó jut eszembe őről. De hát tulajdonképpen milyen is lehetne egy olyan ember, akinek az életét a sport tölti ki. Akkor is ilyen energiákkal rendelkezett már, amikor még nyírlugosan rúgta a bőrt? Mert hogy onnan kezdődött valahonnan a sport iránti szeretet? Ha ez a látszat, akkor ennek nagyon örülök. Remélem, hogy tartalom is van mögötte, mert valóban én is úgy érzem. De ezt az energiát én mindig a környezetemből merítem. Én azt szoktam mondani, bevallom őszintén, hogy nem maga az első, aki mondja, de azt szoktam erre válaszolni, hogy én olyan vagyok, mint egy vevőkészülék. Amit adnak, én azt próbálom átfordítani az én vevőkészülékemmel, és akkor azt szerint cselekszem. De a kérdésére visszatérve, hát nyírlugosan születtem, és minden gyerek ugye futballal kezdi a sporttal való ismerkedését, és nem is volt nagyon másra lehetőségünk nyírlugosan, mint a foci, és ugye egész nap kint voltunk az utcán, a tereken, rúgtuk a bőrt, és az az életmód, az a megszokott mindennapos mozgás, amiből szerintem én még mai napig is élek. Ez egy hosszan megszerzett, de hát reméljük, hogy sokáig is fog tartani. Akkor már látszott, hogy tehetséges? Hát testnevelő tanárom, az egyik több is volt, aki nekem mondogatta, hogy atlétika, de én nagyon akkor nem is tudtam, hogy mi is ez, miből áll ez az atlétika. Egy dolgot tudtam, hogy nagyon gyors voltam. Hát én kerékpárral, vagy én futottam, a társaim kerékpárral mentek, és velük versenyeztem, hogy most ki a gyors, hát ez, ki a gyorsabb, ki ér egyik villanyoszloptól át a másik villanyoszlopig. Hát azt tudtam, hogy lehet azt mondani, igen, hogy gyorsabb voltam jóval, mint ők. Tehát a testnevelő tanárom szavaival ezt lehet így is megfogalmazni, hogy tehetséges voltam. Ezt a futballban is jól tudta hasznosítani a gyorsaságát. Ugye először focistaként kezdte a sportpályafutását. Igen. Debrecen elég közel van Nyírlugoshoz, és középiskolámat ott kezdtem Debrecenbe, és a akkori debreceni sportiskolának az edzője Csendes Sándor bácsi fedezett fel engem, és nem hagyott békémet, hogy már pedig én akkor kezdjem el a focit, és nála a sportiskolában. Nem is tartott ez olyan sokáig, mert 2 évre rá már játszottam, 15 éves, alig múltam el az első NB1B-s mérkőzésemet Békés Csabán. Úgyhogy tartalék voltam, de nem volt rossz bemutatkozás. 1 óra ugyan kikaptunk, de egy kapufát lőttem, úgyhogy az bemegy akkor. Csatár volt? Én balszélső voltam, igen. Mind a 60 kilómban, sőt, akkor középiskolásban szerintem 58 voltam, úgyhogy nem voltam egy robosztus alkat, de nem is ez volt a feladatom. És akkor hogyan lett, mert hogy ifjúsági válogatott focista volt, hogyan lett az ifjúsági válogatott focistából egyszer csak atléta? Megint a testnevelő tanáromnak köszönhetően ő elindított engem a városban, Debrecenben, a mai diák olimpiának az őse, egy elődje, és 100 méteren indultam, és megnyertem. És az idején továbbjutásos verseny volt, mint most is egyébként, és akkor mentünk területire, azt is megnyertem, aztán onnan az országosra, azt is megnyertem, és akkor így jött az, hogy amikor végül is vége lett ennek az országos középiskolai bajnokságnak, akkor kaptam egy levelet, és azt személyesen az akkori Atlétika Szövetségnek az egyik vezetője, emlékszem, Szabó Miklós bácsi,
és többszörös országos csúcstartó volt, középtávfutó, adta át ezt a levelet, és abban az állt, hogy tagja lettem a válogatottnak, ifjúsági válogatottnak, akik előbb Zalaegerszegen egy versenyen, a akkori jugoszlávok ellen versenyeztünk, és rá egy hónapra pedig a Bajor-Magyar Atlétika Viadalra kapta a meghívást. Hát ezt tudni kell, hogy én Románián kívül abban az időben én nem igen jártam külföldön, vagy akkori Csehszlovákián, és ez nekem ez nagyon tetszett. Ráadásul nagyon jól sikerült az a verseny, mert pályacsúcsot futottam, akkor a torna legeredményesebb versenyzője lettem, kaptam egy hatalmas nagy salátástálat, és 4x100-on, 100-on, 200-on, mind a három számban én győződelmeskedtem, és ennek eredménye az lett, hogy hát ez engem annyira töltött, hogy hogy a sikerélmények vitték. És maradtam az atlétikánál. Olyannyira, hogy egészen a moszkvai olimpiáig eljutott. Igen, 1980-ban a moszkvai olimpiára 4x100-as váltóba bekerülvén vettünk részt. Azt ezt szeretném mondani, hogy tehát az akkori edzőnknek volt egy olyan terve, hogy igazából mi a Los Angeles olimpiára készültünk. Tehát én voltam a legidősebb abból a csapatból, ugye 22 évemmel. Tehát még nagyon fiatalok voltunk, abszolút. A többiek fiatalabbak tőlem egy-egy évvel. És ez egy jó kis előjáték lesz. És egyébként ez egy nagyon jó terv volt, mert a Los Angeles olimpián ugye akkor 27 éves, 26 éves lettem volna, a többiek is akkor értek volna, mondjuk úgy, hogy a sport ági felosztásnál az atlétikában 27, 25, 26 év az egyik legjobb, legjobb kor. Megfelelő rutinnal, erővel, tapasztalattal, stb. És egyébként nem akarok a moszkvai olimpiára eltérni, csak utána, és a Los Angeles olimpia előtt benn voltunk az első ötben a világranglistán. Tehát akkor szórtuk tényleg az országos csúcsokat. Tehát a moszkvai olimpiára visszatérve, ugye tudjuk, hogy ez sem volt teljes, mert egy-két ország távol maradt ettől a játéktól, de ettől függetlenül azért nagyon sok világcsúcs született remek eredményekkel. Nekem egy örök élmény, tehát ez megint egy olyan tartalmat adott az életemnek, vagy a sportpályafutásomnak, amiből még mindig tudok meríteni. Én tudom, hogy mit jelent az, ha valaki sikereket érte, nem feltétlenül kell egyébként olimpiára kijutni. Én tanítványaimból kínulja, annak is örültem, ha egyszerűen csak egy közösségbe a legjobb, vagy egy osztályba. Tehát az olimpia, nem szerepeltünk a legjobban, tehát nem kerültünk döntőbe, eljutottunk az elődöntőig, de megfelelő rutinnal, tapasztalattal rendelkeztünk volna, és akkor jöttünk rá, hogy igazából nem a versenyről szól. Tehát ott akkor, amikor futni kell, az ötödrangú dolog. Hanem azért 100 000 ember előtt futni, az olyan izgalomban voltunk, hogy én legalábbis olyan bénítólag hatott rám, magamból indult. Lenne is, még a tévében is. Hát ez valami olyan súlya volt a dolognak, hogy azzal kellett inkább megbirkózni, és az ment nehezebben. Ebben más egy olimpia, mint mondjuk akármelyik más verseny? Bármelyik versenytől másabb, tehát úgy másabb, hogy összehasonlítatlan. Világbajnokságon is voltunk, de hát ez semmi ahhoz képest. Tehát az egész, tehát az, hogy mikor mi kiutaztunk az olimpiára, és akkor külön busz, integető emberek, ahogy mentünk a Ferihegyi úton kifelé, akkor vagy visszamegyek önmagába az eskütétel. Tehát ez valami olyan komolyságot igénylő dolog volt, hogy nem is azt mondanám, hogy levette a vállunkról, és hogy most mi egy kicsit kilettünk emelve, hanem pont az, hogy annyira ránk fókuszált, hogy ennek a súlyát kellett igazából elviselni, és ez nem minden esetben. Van, akit ilyen fiatalon is emel, de nekünk ez nagyon nehéz volt. Nem beszélve arról, hogy az atlétikában
példabeszédnek is lehetne mondani, mert ugye 209-210 tagország van, és nem összehasonlítva más sportágakat, tehát sokkal nehezebb 200 ország közül persze a legjobbak között lenni, mondjuk, vagy mint a USA-ban, ahol az 50 egy néhány tagországgal rendelkező sportág, függetlenül attól nekem van 5 USA-zó tanítványom és világbajnok is, hölgy, hogy tudja, hogy én mennyire szeretem ezt a sportágat is, de tényleg nagyon nehéz atlétikában, főleg a sprint számokban úgy szerepelni, ahogy azt úgy az ember álmaiba elképzeli, hogy oda fölállna a dobogorat, lehetetlen. Manapság a döntőbe alig jutnak fehér emberek, vagy a 16-as döntőbe. Hát van most egy francia sprinter, aki drukkolok nagyon. Igen. És milyen érzés volt az, mikor megtudta eleve, hogy ki fog jutni az olimpiára? Gondolom, mert az is óriási élmény. Hadd mondjak egy példát, maradj, ha lehet visszatérni egy nyílugosra, hogy engem ki prédikáltak a faluba, így, ezt nagyanyám mondta, és újság volt, hogy Laci, benne voltál a programban, és mondták, és imádkoznak, érted? Na, például ilyen. Hát ez, Debrecenben engem amúgy is úgy gondolom, hogy nagyon sokan ismertek, meg ismernek is. Hát középiskolás koromban ugye a futball azért az rengeteget, hát 10 000 ember előtt játszottunk. Igen. Az nagyon ritka, Diósgyőrben hallottam, hogy most 12 000 voltak a Diósgyőr-Fradi meccsen. Tehát az a 10 000, akkoriban a 10 000 nézőszám nem volt ritka, de az egy óriási szám. Azért engem megismertek az utcán, akkor boltokban megismertek, tehát úgy megvolt a úgynevezett respekt. Én élveztem ezt, nem hiszem, hogy visszajöttem vele, de ez egy nagyszerű érzés. De az országban máshol is, vagy csak a szülőfaluja? Hát én azt mondom, a szűkebb környezetben. Hozzáteszem, hogy tehát úgy, ha valaki nem is arcról nem ismer, de a név az nem egy ritka név, a Babály név, tehát lehet, hogy ez is úgy egy kicsit hozzájátszik, hogy... Az atlétikának milyen volt az elismertsége akkor, amikor önök mondjuk kijutottak a moszkvai olimpiára? Hát őszinte leszek, mert akkor jobb volt. Uh-huh. Sokkal jobb volt, ugye történtek sajnálatos események, most a dopingra gondolok. Azért ne legyenek illúzió, Ági, hogy nincsen, hogy megszűnt a doping, mert azért buknak szépen sorba, nem csak az atlétikában, de ugye hát most elhíresült az atlétika egy kicsit erről az oldalról is. De akkor sokkal jobb volt, sokkal nagyobb. Hát induljunk ki csak a diákolimpiákból, a diákversenyekből. Induljunk ki a korosztályos bajnokságból. Bár hozzáteszem, hogy vidéken most valami megmozdult, hiányos versenyszámok vannak. Tehát van egy atlétika verseny, és ott derül ki a helyszínen, hogy 2-3 induló van csak. Történetesen egészen pontosat is tudok mondani, a gátfutásban 400 gát vagy 300 gát, korosztálytól függően. És akkor az edző gyorsan próbálja elintézni, hogy akkor helyszín nevezés, és lehetne, hát ki tudja, valaki bukik, ugye a gátban sokkal több hibázási lehetőség van, és már is dobogós vagy. Vagy nincs is induló, mert ilyennel is tapasztalom, de régen ilyen nem volt. Vagy legyen a felnőtt, vegyük a versenyek közül a felnőtt versenyszámokat, hogy a mi időnkben 3 napos magyar bajnokság sem volt ritka. Hogy 3 napig tartottak a versenyek. Annyi induló volt. Annyi induló volt. Hát most ezt egy nap alatt lezavarják, tehát nem szükséges. 2 futam, és kész. És ez valahonnan az alsó szintekről indul, tehát az általános iskolai testnevelés, oktatás. Hát nagyon jól látja, nagyon jól látja. Most rögtön egy olyan témába kezdtünk, ami a képlet. Ugye én versenyzőként is nagyon sokat hallottam a mindennapos testnevelésről, a testnevelés szerepéről, a sportok szolgálatáról. Ugye most egyre többet hallani újra, hála Istennek. Hát a kivitelezésben azért kíváncsi leszek, hogy fogják megoldani, mert nincsenek létesítmények, nem tudom elképzelni, bár ugye régebben se voltak sokkal jobbak,
de a követelmények sokkal nagyobbak, az egy 8x6 méteres tornaszobába fölkészülni télvíz idején, vagy magában a teremben megcsinálni azokat a gyakorlatokat, amit a tanítónéni most vagy szakavatottan, vagy nem. Tehát én most rosszabbnak látom a helyzetet. Pedig hát ugyanakkor ön is egy dorkóban nyerte meg a 100 méteres. Igen, a dorkó az igen, volt ilyen is, de mi akkor is kimentünk hóba, sárba, fagyba focizni, vagy futni, és kivitt bennünket a tanítónénénk, vagy a tanár úr, akkor is kimehettünk. Én egyébként napközis voltam, apukám is volt napközis tanárom, tehát nekünk a mindennapi mozgás az bőven megvolt, és másnak is, én tudom, nem csak az én példám lehet itt most pozitív, de lényegesen többet kellett mozognunk, nem is volt más, nem is voltunk beszorítva a szobákba, tehát ha jó idő volt, ha rossz idő volt, mi mindig kín voltunk. Tehát az a mindennapos mozgás, amiről beszélünk, hogy igazából csak fél órát kellene minden nap mozogni, és akkor minden más lenne, de hát ez nincs meg, és ez borzasztó kicsi, ez a kevés, egy fél óra naponta, de az sincs meg. Hát nagyon sok statisztikai adatot tudnék felsorolni, hogy a diákok körében hol áll a sport, mik a gondolataik a gyerekeknek, hogy érdemes-e sportolni, stb. Az elhízott gyerekekről beszélhetnék, de nem beszélek. Szerintem ez már lerágott csont, mindenki tudja, hogy mi a probléma, sőt a megoldást is tudjuk, csak a kivitelezésbe csúszik be mindig egy kis hibát. Szent Györgyi Albert óta, én legalábbis azóta mondogatom, és ez is példabeszéd, hogy ő mondta, hogy a mindennapos testnevelésre, ugye a példabeszédével, hogy az urak, itt lévő urak tudnak előre pihenni, enni, szórakozni minden napra, úgyhogy megteszi azt a hét elején, és aztán el van vele. A mozgás is ilyen, hogy minden nap kellene. Na de ő mozgott minden nap. Én elég. Sőt, jó, mozog a mai napig. Jó példát is mutattam, vagy mutatok is, remélem. És a moszkvai olimpia után ugye említettem, hogy a Los Angeles tűzték ki célul. Tehát nagyon keményen készültek a Los Angeles-i olimpiára, és az utolsó pillanatban bejelentették, hogy mégsem utazik a magyar csapat. Ezt hogy élték meg akkor? Annyira utolsó pillanatban, hogy két héttel. A tatai edzőtáborba voltunk, már befejeztük a fölkészülést, hogy most már mehet mindenki a saját családja körébe töltheti, illetve hát edzőpályán saját edző irányításával a hátralévő dolgot, de úgymond befejeztünk mindent, a munka elkészült, ebben biztos vagyok, és vártuk. Én konkrétan tudom, hogy egy délutáni műsor volt, és a bemondó hölgy félbeszakította a műsort, és mondta, hogy most rendkívüli bejelentés következik, és én akkor étkeztem, és nem sokára a tányér és a tálca a falon landolt. Akkor gondolom, hogy milyen lelki állapotban lehetett. És akkor jelentették be, hogy sajnos Buda úr volt akkor, aki ezt bejelentette, hogy sajnos mi nem veszünk részt az olimpián. És gyakorlatilag, hát ott csak, mit tud az ember, ültem. Én úgy vissza hallgatva, mert társak, amit csináltak, volt, aki most elkezdte szabdalni az olimpiai ruháját. Tehát minden, majdnem, hogy be voltunk már csomagolva. Meg is van még egyébként a moszkvai és a Los Angeles is öltözék. Tehát mindenki már úgy már utazásban. A napnak nem volt olyan perce, hogy ne az olimpiáról gondoljunk, vagy arra gondoljunk. Elhiszem. Úgyhogy ez óriási mellbevágás, én utána abba is hagytam. Emiatt. És jött egy felhívás, vagy egy felkérés, inkább felkérés egy próbajátékra, olyannyira, hogy le is igazoltak NB1-es játékos futballista lettem újra. Visszatért a kezdetekhez. Igen, hát több csapat is. Uh-huh. Ugyanis hát, tehát az a gyorsaság, ami nekem megvolt, azért a labdarúgásban az nagyon jó kamatozható. Igen. Hát példa van számos. Az se tartott sokáig, sajnos megsérültem.
Tehát nem volt meg, türelmetlenebb is voltam, nagyon akartam bizony. Ez az MTK volt egyébként, ez a csapat, akkor nyertek magyar bajnokságot. És már másfél hónapja ott készültem. Készültünk egy téli teremlabdarúgó tornára Bécsbe. Volt az a torna, és akkor az edzésben volt talán egy perc az edzésből. És az utolsó egy percben sikerült elszakítani a combközelítő izmomat. És aztán hosszú szünet, illetve hosszú szünet egy fél év kihagyás, és pénzügyőrbe fejeztem be, de mint labdarúgó. Ott két és fél évet, három évet fociztam még NB3-ban. Ez volt akkor az aktív sportoló időszak? Ez volt az aktív sportnak a vége. Hát azokról nem beszélek, azokról a dolgokról, amit utána, tehát azért az, hogy sikerült egy veterán világbajnokságot nyerni, vagy old boys, vagy öreg fiúk foci csapatnak tagja voltam, vagyok. Tehát ezek azért megmaradtak, de hát ez más világ volt már. Ennek már nem volt olyan, inkább hobbi. A veterán világbajnokság az azért jött, mert hogy szeretett volna bizonyítani még? Ez úgy jött, hogy ugye beléptem abba a korba, hogy veterán, és akik aktív sportpályafutásuk során azért ismerősnek megmaradtak, és ők invitáltak, hogy biztos esélyed lenne, miért nem indulsz el, így úgy amúgy. És akkor, hát na mondom, kipróbálom, és nem is ment rosszul. Most nem csak azért, mert hogy megnyertem, hanem tényleg olyan eredmények is születtek még úgy emlékezetből, hogy az még jónak számított akkor. És közben pedig a sportolás mellett azért... Elvégeztem az iskolákat. Igen. Debreceni tanítóképző, Eger, Hosi, mint most már másképp hívják, tanárképző, aztán különböző edzői dolgokat, én nem is tudom, szakok amit lehetett. Szóval, amit úgy igényelt a szakma meg úgy belülről, hogy ezzel is tisztában kéne lenni, ezt is meg kéne csinálni. Pedig általában a focistákról azt mondják, hogy nem erről híresek, hogy tanulnak. Nem mindenki. Nem mindenki azért van. Hát itt a példa. Van ellenpélda. Tehát akkor egyértelmű volt, hogy azért a sporttal fog továbbra is foglalkozni. Ezt én már gyerekkoromban tudtam. Ez biztos volt. Gyerekkoromban én már azt is tudtam, hogy testnőtanár leszek. Tehát nem is készültem másképp, hogy más szakma eszembe se jutott, hogy valami érdekelt volna, semmi más. Ez tényleg így volt, hogyha lehet ilyet, vagy ez hihető, de ez így van. Tehát nem próbálgattam semmi más. De én azt mondom, hogy ez úgy beletaláltam. Szoktam mondani, hogy igen, már olyan dolgokat tapasztaltam, láttam, és valaki mondhatja, hogy nagy képűség, vagy valami, de szoktam ezt mondani, ha fölbosszantanak, hogy én már onnan jövök visszafelé, ahova ő soha se fog eljutni. Néha ezeket a dolgokat is el kell sütni. De tényleg, hála Istennek, elég sok dolgot tapasztaltam, láttam. Most azt próbálom kamatoztatni. Sok helyen volt például testnevelő tanár. Annak is meg volt az oka. Mondjuk ezzel nem mindenki büszkélkedik, mert ugye annak oka van. Ez volt is, amikor én Kartalra kerültem, sportcsának az egyik testületi tag megkérdezte, hogy hát Babály úr, nagyon örülünk ennek a dolognak, hogy esetleg maga ide kerülne, de mi ez a sok munkahelyet? És akkor én megválaszoltam nekik, egyébként tanár kollega, és megértette, hogy így már teljes a kép. Hát ahol én érzem azt, hogy tehát, hogy én szeretnék lépni nem túl nagyokat, és előre haladni, és a gyerekek érdekében, vagy a gyerekek és a szülők megelégedésére, az időnként, hogy fogalmazzak szépen, az időnként nem mindig szül jót. Tehát szembe kerültem valóban a kollégáimmal, mondhatom is egyébként, hogy kellett nekem számot adnom arról, hogy miért csinálok én minden hétvégén versenyt, miért viszem versenyre a gyerekeket, amikor ezzel biztos, hogy olyan előnyre teszek szert, tehát erkölcsi vagy elismerési a szülők részéről, esetleg a gyerekek részéről, mert a gyerekek követnek. Ha értelmes a program, értelmes a tennivaló, akkor beállnak mögém, ez biztos, meg be is álltak. És hogy kaptam a kritikát, hogy igen ám, de hát itt a többi pedagógus, hogy boldoguljon. És nem mondok kifejezetten az, hogy
milyen tantárgy képviselőiről van szó, de valóban neki sokkal, de csak én ezt nem gondoltam. De nem ezért csináltam, azért nálunk nincsen eskütétel, hogy mire esküszünk fel, de azért mindenki tudja, hogy testnőtanárnak ez a dolga, hogy, persze, hogy vigye hozza, apja legyen anyja helyett, vagy anyja legyen apja, teljesen mindegy, csak legyenek foglalkoztatva, legyen az, amit mondtam, ez az értelmes program. És a gyerekek ezt szerették? Ezt nagyon szerették, nagyon. Nagyon sok tehetséges gyerek van, rengetegszer sikerült már olyan felmérésekben részt vennem, ahol ugye viszonyítási alapon van, vagy csak a sportágválasztókat elég, ha említem. Az atlétikát én szoktam csinálni, azt én vállalom személyesen a Magyar Atlétika Szövetség felkérésére. És olyan tehetséges gyerekek bukkannak föl, olyan eredményeket tudnak produkálni, hogy az atlétika bőven megélne belőlük. Tehát mondom ezt, hogy rengeteg tehetséges gyerek van. Én csak gyorsaságot mérek egyébként, robbanékonyságot. Van egy fotocellás készülékem, amit a fiam fejlesztett, aki szintén volt olimpián, ő Sydney-be, és ő is sprinter volt. Az ön tanítványaként? Igen, és ő fejlesztett egy ilyen készüléket nekem. Aztán az annyira jó sikerült, hogy ezt elég sok helyen megrendelik. Nagyon precíz, látható, nagyon kedvelem. Sok tanítványa ért el nagyon szép sikereket. Mikor izgult jobban akkor, mikor ön állt a rajtgében, vagy a startvonalnál, vagy amikor a tanítványainak drukkol? Hát egyértelmű, hogy a tanítványoknál. Uh-huh. Egyértelmű, tehát azon már túl voltam, hogy magam, ez mi, már rendben vagyok, most már uh-huh. ők jönnek, akik egyébként, tehát azért is, hogy ők tudjanak bizonyítani, hogy vigyék az én sikeremet is, mert az én sikerem is, vagy a közös sikerünk. Hát azért sokkal jobban szerettem volna nekik többet segíteni. Igyekeztem, igyekszem is mindig olyan tanácsokat adni, amit én átestem, és tudom, hogy az nem volt jó. Tehát én már hibáztam esetleg eleget, ő már ne hibázzon. Ugye a hibákból tanul az ember, de azért nem muszáj mindig hibázni. Atlétika edző, ugye? Igen, atlétika edző uh-huh. is vagyok. Uh-huh. Tehát atlétákat edzi leginkább. Atlétákkal, igen. Futball? Fociba, ugye említést tettem az előbb erről, hogy felméréseket végzek. Uh-huh. Koordinációs edzőként segítettem a Gödöllő csapatát a korosztályokba, 2-3 korosztály, tehát természetesen utánpótlás szinten. És hát nagy örömömre, ha vissza lehet egy pár évvel menni, én Varga Zolival, aki szegény, nem túl régen halt meg, tragikus körülmények között, neki voltam a pályaedzője, Rákos Csabán. Az tanulságos volt, és nagyon, nagyon tartalmas időt töltöttünk együtt. Egyébként a Honvéd, a budapesti Honvéd serdülő csapatainak is szoktam segíteni, illetve akik látnak benne fantáziát, hogy ebbe, mármint abba, hogy az atlétikus képzés az szükséges egy labdarúgó számára. Hát nem egyébként én meggyőzöm, hogy nagyon, nagyon fontos az atlétika. Nem csak azért, mert alapsportágról van szó, de valóban a mozgásjavítása, a kondíciójavítása elég csak. Tehát nem azt mondom, hogy most a Barcelona és a Real Madrid a cél, mert oda nem juthat el mindenki, de az irány mindenféleképpen az kell, hogy legyen, és ott ilyeneket csinálnak. De egyébként én, amikor 15-16 éves koromban, amikor fociztam, a Besztercse bányán voltunk edzőtáborban, és akkor már csinálták bőven ezeket a koordinációs edzőket, bőven voltak fitness termek, csak nem így hívták, uh-huh. kondicionáló termek. Hát ez nem egy mai találmány. Ugyebár atlétika, foci, Floorball, igen, síelés, de ebben benne van minden téli sportág. És hogyha a szívére teszi a kezét, akkor melyik? Hát melyik egyértelmű atlétika. Atlétika. Uh-huh. Tehát nekem annyit adott az atlétika, hogy nem is szégyelném is, hogyha azt mondanám, uh-huh. most mást mondanék. Inkább uh-huh. a többit, mindet nagyon, de mindegyiket nagyon szeretem, de mindenféleképpen az atlétika. Ez a legközelebb ehhez. Az atlétika. A tanítványai közül ki az, akire a legbüszkébb?
hát mindenféleképpen a fiamra. Uh-huh. Tehát mind a két fiam, egy év különbség van köztük, mind a két fiam volt válogatott, sprinter, a kisebbik, aki egy évvel fiatalabb, neki a közgazdaságtudományok inkább jobban feküdtek, vagy jobban oda kellett neki, nagyon kevés ideje maradt a tanulásra, és ő inkább feladott, ilyen hobbi szinten művelte az atlétikát. A Laci fiam, hát ő neki nem voltak tanulás problémái, vele is szoktam példálózni, hogy most a tanulást össze lehet-e egyeztetni a sporttal, mert ő végig kitűnő volt, és még a köztársaság jó tanulója, sportolója is volt egyszer, tehát ezt a címet is ő kiérdemelte. Tehát ő itt is, ott is villamosmérnökként nagyon informatikus. Egyébként nagyon sok időt és energiát elvesz az, hogyha valaki ilyen sportoló. Az, jól mondta, az időt azt nem is tudom, mert most, ha azt mondom, hogy én sem és ők sem jártak diszkóba, nem is ismertük, véletlenül tévedtünk be, ha úgy voltunk külföldön, hogy na, ha megy az a csapat, akkor mentünk mi is. Nem is volt rá igény nekünk. Ehelyett a pálya, az edzés, hát napi két edzés, plusz a versenyek. Tehát azért ezt elosztani, és aki ezt végigjárja, annak az rájön, hogy akkor a sport az úgy nem fér bele. Tehát tanulás, a bulik, most nem az egy-két alkalomra szóló bulikról van szó, hanem az a rendszeresség. Nem beszélve hozzá a töltőanyag, most az alkoholra gondolok, hát én 37 éves koromig nem ittam alkoholt. Most nem szerintem, most már bepótoltam, hogy nem is szeretném, de én akkor úgy éreztem, hogy az nem kell, az annak nincs semmi értelme, de ezt nagyon sok sportoló elmondja. Tehát akkor nem is hiányzott egyáltalán? Abszolút nem is, nem hiányzott. Tehát a társaság nekünk a sportpályán volt. Uh-huh. Mi onnan szereztünk barátot, barátnőt, tehát ez a feleségét is? Igen, ez egyértelmű volt, tehát a sportberkek azért szállítják. Uh-huh. Aki ezt jól kezeli, nem lehet gondja. De nem tudom azt elfogadni, hogy a buli, a tanulás, a sport, ez így nagyon jó házasságban van egymással. A tanulás és a sport az mindenféleképpen, mert a test edzi a szellemet, a szellem edzi a testet. Hát az ital, a cigaretta, most a drogokról nem beszélek, sose uh-huh. voltam tájékozott benne, de hát ugye ezek meg bontják az embert. Azt is szokták mondani, pláne manapság, hogy egyre több hírt hallunk arról, hogy focisták halnak meg ilyen sportolók, hogy nagyon megterheli az ilyen sport a szervezetet. Ez mennyire igaz? Ez teljesen igaz. Nevet nem mondok, de én tudom. Most, ha azt mondom, hogy szintén tanítvány volt, tehát neki is tartottam edzést, amikor még gyerek volt, gyerekcsapatban játszott, és sajnos nincs köztünk. Tehát én tudom, hogy mi történt. És abban is benne volt, hogy neki meg kellett felelni, benne volt az egész napos buli, és benne volt a töltőanyag, ami esetleg fölpörgeti, plusz még, ugye NB1-es futballistáról van szó, tehát azok az edzések, hogy az edző az adagokat, patika mérlegen méri ugyan az edzés adagokat, de nem számol vele abba, hogy most számoljuk be abba, hogy most ez buliba volt, vagy buliba megy este edzés után, számoljuk azt bele, hogy most rátölt esetleg, mert ilyen is van, és másnap neki helyt kell állni. Hát és ez olyan, hogy szedi össze az ember innen-onnan ezeket a dolgokat, és egyszer csak beüt a nagy krak, és szervezet feladja. Ez biztos. Az egyébként én nem mondtam most szerintem semmi újdonságot. Sajnos ez így van. Most térjünk el egy kicsit más vizekre. Jelenleg a kartali sportcsarnokot vezeti. Igen. Sok testnevelő tanári állás után most Kartalon dolgozik. Ugye 2007-ben került ide. Igen, 2007 augusztusától. 2007-ben került ide, akkor biztosan voltak nagy tervei, hogy miket szeretne végrehajtani. Hát azóta eltelt már 4 év. Mennyire sikerült ezeket a terveket megvalósítani? Hát kedvemre valót kérdezett, meg kell mondjam. A tervek még vannak, uh-huh. hozzá se kezdtem volna, hogyha nincsenek tervei. Nekem mindig vannak terveim, egyik terv jön a másik után, alig fejezek be egyet. Nem könnyű.
Hát nem könnyű. Elsősorban az anyagi lehetőség. Persze. Bármihez nyúlunk, tehát nem lehet mindig a szülőket terhelni, mert a szülők egyébként nagyon jó partnerek. Főleg az látja, hogy értelmes helyen van a gyerek, táborokba ide-oda viszik, örülnek neki, ők pedig nyugodtak lehetnek, dolgozhatnak a mai világban. Dolgozni kell, nem szívesen veszik, hogyha szabadságot vesz ki, stb. Tehát ezt kell nekünk kihasználni, tanároknak, vezetőknek, sportvezetőknek, ezt kellene, és erre hajlandóak a szülők is áldozni, csak minél több helyet. Tehát én most a másik oldal is vagyok, ugye, mert én biztosítom a sportolásra a helyet, testnevelőknek, edzőknek. Ezzel nincs is gond. Én nagyon szerettem volna több sportágat indítani már, vagy szeretnék, és még nem késtem be szerintem a sportcsarnokba. Azt tudtam, amikor én oda kerültem, hogy nem szívesen állnék senkinek az útjába, tehát a testnevelőtanárokkal megbeszéltem, hogy mit csinálhatok, mit csinálnak ők. Ugye nekik van egy kialakult szisztémájuk, és akkor a floorball volt az, amit én nekem maradt, vagy illetve én azt mondtam, hogy szeretnék egy florbat. Ebbe értünk el sikereket, én meg érünk is el. Van világbajnoka már Kartalnak, ezen kívül válogatott florbalosai vannak Kartalnak, országos harmadik, országos első, országos második, diáksportban egészen jól ügyeskednek, de hozzáteszem, hogy a futball az egy kicsit szívfájdalom, mert tavaly indultunk, kezdtük előről a futball történetet nagy csapattal, aztán egy futszállal is, futszál, ugye csarnok adottsága az, hogy azt is lehet, de most az abba már a szünetelhetjük, a focit újra fog indulni majd jövőre, a nagypályás foci, addig utánpótlást próbálunk összeszedni olyan számban és tudásban, hogy érdemes legyen indítani. A kézilabda kezdi bontogatni szárnyait, ugye hát a volt polgármesterünknek, Kovács Lászlónak a válogatott kézilabdásnak most volt egyébként az emléktornája, negyedik már sajnos. Tehát az ő vágya a kézilabda volt, én szerintem azt meg fogjuk tudni erősíteni. Ott egy egész széles bázis kezd kialakulni. A fociról beszéltem. Aztán testnevelőtanárok segítségével, de testnevelőtanárok nélkül ez nem megy, és a gyerekek nélkül ők vannak legközelebb, ők vannak mindennapi kontaktusban velük, tehát mindenféleképpen ők segítsége nélkülözhetetlen. Duatlonban elég jó szerepelnek a diákok, és de hozzáveszem, akik már nem diákok, de kartaliak, ők járnak rendszerességgel focizni. Ez volt úgymond a csarnok hasznosítási programnak az egyik eleme, hogy a csarnok mindig tele legyen. És van nem ritka, amikor 10 órakor még ott vannak a csapatok, fociznak, vagy kéziznek, vagy florbaloznak. Most szeretnénk építeni egy atlétika pályát. Egyelőre csak egy olyan kicsikbe gondolkodunk, de nem lesz az rossz, hogyha meg tudjuk csinálni, azt is közösen. És én arra gondoltam, hogy a kistérségi versenyeket szinte hétvégeken minden nap, vagy minden alkalommal, minden hétvégén rendeznék, amikor az időjárás engedi. És most mondjuk mi is csináltunk, de voltam egy olyan versenyen, ahol pont ekkor a csarnokba atlétikai versenyen, ahol egy olyan készletet fejlesztettek ki svédek, angolok, hogy bármilyen sportcsarnokba űzhető az atlétika. Ez lesz a következő versenyünk, ezt bizony óvodások között fogjuk kipróbálni, már ezt megbeszéltem a kartali vezetővonővel, polgármester úrnak a feleségével, úgyhogy ez lesz a következő nagy terv, és én bízom abban, hogy onnantól kezdve viszont csinálhatjuk az atlétikát. De asztali tenisz van, nagyon ügyesek. Házi bajnokság, tehát falun belül 9 csapat nevezetett, csapatban 4-5 ember is van. Tehát igazából fogékonyak, nagyon jó motiválhatóak, fogékonyak
különböző sportágakra, meg minden sportágra. Pont erre lettem volna kíváncsi igazából, hogy új sportágakat vezetett be itt a térségben. Szerintem sokan nem is hallottak a floorballról például. És... Hát 81 óta van Magyarországon. Uh-huh. Hát a helyek közel a Testművés Egyetemben piszkálgatták ezt a sportot, de északi sport. Most történetesen egy magyar származású akinek mi datáljuk ezt a történetet, mert úgy hívják Citrom András. Uh-huh. Nem mellesleg, hanem egyszer egy svédországi versenyen ő volt a tolmácsunk. És akkor látom, hogy ott van Citrom Andis, aki atléta volt egyébként régen. Uh-huh. És ő találta ezt a sportágat ki. Mondjuk a jégkorong, a gyeplabda keveréke, lájtosabb formája, de egy rendkívül látványos játék. Hasznos nagyon. Én nagyon hálás voltam neki testnői tanár koromban is, hogy egy ilyen játékot borzasztóan tudja színesíteni az órák anyagát. Könnyű volt itt megvalósítani? Szerintem igen. Jól indultunk, és olyan szerencsém volt, hogy tényleg a legügyesebb gyerekek kerültek. Nem erőltetjük a dolgot, nem mondanám azt, hogy mindenkinek kötelező volt, és órákon is ezt csinálják, hanem helyek közel azt nekünk volt hozzá jó szemünk, vagy ahhoz szemünk, hogy azért a jobbakat, bár senkit nem küldünk el, mindenki jöhet, mehet kedve szerint. Hát most mondhatnám egy élő példa, hogy az ország legtechnikásabb játékosa hagyta abba a floorballt, és válogatott kerettag, és elment focizni Bagra, de hadd menjen. Végül is én annak vagyok híve, tehát ez nem azért, mert én is így csináltam, hanem hogy próbálják ki, persze. Fociba is eredményes lesz, én ebben biztos vagyok. Uh-huh. Aztán nagyon sok sportág itt van a tarsolyban, lövészetek, és volt is róla szó, hogy esetleg az íjászatot, a teremi íjászatot, teljesen tiszta, nyugis, a legjobb elrendezése van a csarnoknak abból a szempontból, hogy ha lő, a lövő mögött ül a közönség, elég távol tőle, tehát nem zavarja, viszont látja a lőtáblát is. Hát pont-pont nagyon, 13 állást lehetne berakni, az meg bőven elég lenne. Két tanítványom olimpiai kerettag egyébként, az egyik világcsúcs tartó ebbe a sportágba, úgyhogy a segítség meg lenne, már megbeszéltük, hogy ebbe segítsenek nekem majd indítani. Van, kikre büszkének lenni. Igen, 8 évig voltam testnevelő tanáruk. Én azt kívánom, hogy minden terve váljon valóra, ha nem itt Kartalon, akkor máshol, de elsősorban itt. És remélem, hogy látjuk még egymást. Köszönöm. Nagyon szépen köszönöm. Köszönöm önöknek is a figyelmet. Várom önöket legközelebb is. Viszontlátásra.